hol volt, hol nem volt. Volt egyszer két hercegnő, az egyik a világos, a másik a sötét. A világos azt mondta, jó lenne, hogyha örökre világos lenne. Erre azt mondta a sötét. De nem csak világos lehet, sötét is lehet. De a világos az sokkal jobb. Erre összevesztek. A korona az enyém. Sötétség lesz, mind örökre. A korona az enyém. Világos lesz örökre. Hát legyen. Egyszer még visszatérek, és örökké sötétséget hozok akkor. Az csak álmaidban. A te álmaidban. Örökre sötétség lesz. Örökre világosság lesz. Egyszer még visszatér. Várjatok csak! Várjatok csak! Ornem, mi történt? Mi történt? Azt mondta az a sötét királynő, hogy örökre legyen sötét. Még megvan az 5 perc. Szóval... És most magára hagyjam? Egy picikét, vagy ne? Hadd nyugodjak le. Lehetett egy szidovi önbaltóval. Nagyon Felség! Igen. megvan az 5 Látogatói érkeztek. És kik azok a látogatók? Igen, megnézem, hogy hány ember. Felség 7 ember jött. 7. Engedje be nyugodtan. Én egyszer úgyis meg fogok halni, érzem. És pedig azt, hogy ez szanya. És mondjuk, hogy 2 év múlva. 2 év múlva. Kislányom, már öreg vagyok. Rád bízom a palotát, ezennel tiéd a korona. Nem csak viselheted, hanem örökké rajtad maradott. Ma fog visszatérni, azt mondta. Igen, tudom, felség. Ma... Ó nem, jött egy levél a testvérétől, hogy megöli, visszatér. Tudom, ma tér vissza, de ma van a nap, a napfény ünnepség. Az jó, nem. Mit üzenjek neki? Visszafussak hozzá? Mit mondjak neki? Mit üzenjek neki a testvérének? Nem kell semmit. Majd eljön, megvárom. Viszlát, Ornem. Jaj, kezdődik a műsor. Csak jöjjenek a palotába, most van a napfény ünnepség. Kicsit menjenek hátrébb. Oda menjenek arrébb. Bocsánat, csak tudja, fáj a lábam. Ornem. Mi van? Maga hívta meg a királyt, vagyis a herceget, a másik palotából. Igen. Meg is jött.
Jó napot, én vagyok a herceg. Ki itt a királynő? Ott van a színpad mögött, de üljön gyorsan le. Oké. Nem sokára kezdődik. Jó napot, én vagyok a vízi hercegnő. Oké, hívtak meg. Igen, mindenkinek hívtunk. Akkor. Figyelem, figyelem! Ezennel a napfény ünnepség megkezdődik. De még egy ember jött, úgy látom. Az egy kis madár. Köszönjük! Már megvan az 5 perc. Sziasztok! Következik majd a második rész. Sziasztok!